mikrofon is ragadtad a szép. Üdv a kontrollban! Sziasztok! Nem tudom, te hogy vagy vele, nekem gyermekkorom meghatározó része volt a cookie. Azóta is keresem azt a régi minőséget, mert akkoriban nem volt más, akkoriban csak az volt, hogy volt egy originál cookie, nem volt baconös, pizzás, nem volt sonkás, még sajtos se volt. Volt egy cookie és kész. És egyféle. A Tom & Jerry's. Ezt akarom mondani. Szeretnénk megtalálni legalább azt a nosztalgikus régi élményt, amit én akkoriban átéltem, cookie formájába. Szóval szeretnénk megtalálni a város legjobb kukiját. Kuki vadászatra fel! Tervek közt szerepel, hogy beugrunk ilyen kis eldugott közértekbe, hát találunk valamilyen kis rejtett gyöngyszemet. Mindenképpen meglátogatjuk a nagyobb multikat is, nekik mindig van valamilyen saját márkás termékük, gondolom akkor kukiból is lesz. 100 forintos boltokba benézünk, talán még ott is rálelünk valamire. Ez eléggé eredményteljes volt. Én is azt gondoltam, hogy lesz vagy 2-3 fél, és az ismétlődni fog egyik boltból a másikba, de nem! Ez a tuskálat a kukiba! Van itt gluténmentes, bio cookie, valahol van még vegán cookie is. De a lényeg az, hogy minden, ami az asztalon van, az csak só, semmi ízesítés nincsen benne. Szerintem kezdjük meg valahol a sort. Be kell sózni! Nem tudom, akkor most kapjam be, és akkor most ízleljem meg a kukit. Na erre azt mondanám, hogy tényleg az a régi. Tom & Jerry kuki, ami régen volt. Hát eddig ez a legjobb. Lisa Snack, 85 óta, kuki, 9-es. Extrudált kukoricapehely. Sokkal keményebb, meg szárazabb. Meg van egy ilyen keselnyis utóíze. Érzed? Figyelj, aki szereti a kemény kukit, annak az osanos az egy jó választás. Osan, extrudált kukorica fehely, 5-ös. Ennek a márkája sós. Tényleg? Ez sós. De úgy ott van a kódja, és akkor rá van írva, figyelj, Puff X. Sós. Azt sem tudod, mit veszel, mi ez? Összetevő kukorica dar a. Következő sorban elválasztás. Hogy meddig jó, amire van? 2023 Z. Bármit is jelentse. Ne ítélj semmit a külső alapján, lehet ez lesz a legjobb. Hát nem. Amúgy nem szar. Ennek is van valami utóíze. Van, valami műanyag. Nézd meg, ezen is mag van. Nézd meg, hát ott a mag. Névtelen, sós, akármicsoda, Puff X. 6. Következő, ami nálam van, az a Tracs Party nevű kuki, és az egér elég furcsa módon fog valamit. És nyakkendőben van, de amúgy lány szerint. Nézd meg azt, hogy semmege jó bolgár fog savanyút. Vagy kolbászt. Ez olyan, mintha levegőt ennék is ropogna. Tracs Party, extrudált sós kukorica pehely, 4-es. Viszont ennek a dizájna meg jó, ez a Snack Day. Fú, kemény. És van egy ilyen hülye utóíze, nagyon. Tudod milyen? Mint a száraz zsömle. Igen. Mondjuk ha többet eszel belőle, akkor rákapsz. Tapadása milyen? Tökéletes. Dizájnban tényleg jól néz ki. Azt mondom, az acskó az egy eladja magát, mert megveszed melyik kék. Jól néz ki. És ez a lényeg nekik végül is. Snack Day Corn Flips. Salt 3. Állj, akkor kihúzom ezt. Tesco Corn Flips. Összetevő kukoricadara. Ebben még só sincs. Ez eddig a legnagyobb, nem? Viszont azt kell, hogy mondjam, hogy nincs benne só. Az előzőtől mindenféleképpen jobb. Ennek is van valami ilyen furcsa utóíze, de szerintem most csak a kukoricadara lesz. Mert már nincs benne. Tesco Corn Crisps. Hozzád a só nélkül. 4-es. Ennek a neve Augusto. Micsoda? Bufeletti. Bufeletti. Glutén tartalmazó, igen. Ott tejet, a... tejet, szellert, szóját, föld. Hol gyárt? De puha. De furcsa az íze.
Van olyan neked, mikor megszagolsz valamit, és érzed az ízét a szádban? Ez pont olyan. Az olyan, mikor tényleg már 2-3 napja nyitva lenne az acskó. Uh-huh. Gusto Buffaletti. 2. Kedvenc. És van rajta egy baszott nagy nyúl, és a 70 gram ki van emelve, hogy ez 70 gram. De nézd meg, a nyúl reklámozza ugyanazt a kukit, ami itt van. És az a nyúl megint reklámozza azt a kukit, ami ott van, és az a nyúl megint reklámozza. Ez egy végtelen loop. Ezt feláztam fel. Tényleg semmi ide nincs. Itt van egyetlen, megvadom. Nem kell. Mester, kedvenc, sós kukorica pehely, 2. Bücsé! Elhaladtam a szállat. Viszont nem rossz az íze. Kicsit túrófália nekem. Szerintem ez jó. Jó, csak sósabb lehetne ez is. Én nem eszek sósan, de ezek annyira hitvány módon sóznak. Ez tényleg ilyen gyerekkuki. Igen. Mármint, hogy amikor gyerek voltam, akkor volt bennem olyan emlékeket hozott most fel, hogy az óvoda mellett. Sétálok és ezt teszem. Nagy téli kabátban fejem látottak. Na, ez jó. Van olyan jó, mint a Tom & Jerry litás. Ez finom. Hogy van ebben 7 gram fehérje? Na, ez meglepően jó sikerült. Igen. Még hogy a büdzsé termékek szarok. Spár, büdzsé, sós, kukorica, csemege. 7. Nacs Monster. Na végre! Sós! Ezeknek volt annyi esze, hogy besózzák. Látod? A kutya okos. Ez most nehéz döntés, mert amúgy egy nagyon rossz kuki lenne. Faszánál van találva viszont a sósága, viszont nincsen se kuki íze. De amúgy teljesen és ennél éreztem azt, hogy én ebből akarok még enni. Nacs Monster Buffaletti 6. Sós. Sós. Hát tudod, mi jutott róla eszembe, amikor tudom, amikor fel van bontva sokáig a kuki, és utána egy hét után rápróbálsz, ez az. Nagyon vonult. De a sósága az nagyon jó. Kuki íze nem nagyon van ennek se, de legalább nagyon fasz, hogy sós, viszont az állaga az eléggé gyötrelem. Én 2 adnék rá. Ezt simán bevágnám egy tényleg előtt. Én nem. Én 4-es mondtam volna rá. Én 2. 2-est, akkor legyen 3-as. Sós, gluténmentes, sós kukorica pehely, 3-as. Akkor legyen ez is. Sós! Na hát. Jó, nagyon furcsa. Az állaga annyira nem szuper, azért. Ez viszont életfinom. De erre is kéne még só. Az alap íze az nagyon jó. Klasszik cookie íze van kb. Nekem ez ízlik. Van olyan jó, mint a budgetes. Én azt mondanám rá, hogy én megadnám neki a 7 pontot, de te azt mondtad, hogy 4, akkor szerintem közöljük meg. Jó. Márkátlan, extrudált, kukorica, pehely, 5-ös. Fehér tói. Csemege. Ha azt mondtam az egérre, hogy durva, akkor ez még durvább. Ez egy kirúzsozott mókus macska lyukas talpal. Ez mi az? Ez nyúl, ez lehet. Ez az nem nyúl. Az egy mókus de macska. De tehén füle van. Ennyire nem finom. Tisztelen. Semmi só nincs rajta ezen se, hát nem hiszem el. Fehér tói csemege, gluténmentes, sós kukorica pehely, ami amúgy nem. És pont ezért csak 3-as. A következő engem kilóra megvett, dizájnilag. Szalti, roppanj rá! Erre is rá van írva, hogy sós, én már nem hiszek egyiket sem. Nem bírok ennyi kukit enni már. Húl. Igen. Igen, már előfordult az, hogy kiégetve a kukir elénk, hogy így már... Van valami sertés mellék íze. Nagyon halványan, szerintem így a pörc futószalag mellett készül. Nincs íze ennek se. Ami van, az abszolút nem kukorica ízű. Sótlan, meg az állagán is lehetne valamit javítani. Mondjuk az előző ennél rosszabb volt. Szalti, roppanj rá, kukorica pehely. 4-es. Viszont ez... Ez odabasz. Én nem tudom mi járt annak az embernek az eszében, aki ezt dizájnolta. Amikor megláttam, akkor még nem, fel se fogtam. A kukorica, cookie cool. Nem is igaz, fekve nyom. Kukorica, cookie cool. De legalább bio. Knusper, Knusper. Stangen. Stangen. Knusper, Stangen? Ez is só nélkül van, de legalább ez bevallja. Mm.
mint valami kutyasznek. Hú, de rossz. Hú, de olyan szállad. Hát ez nagyon rossz. Tudom, mi hiányzik róla? Víz. Uááá, felveszek a hármat, várjál! Aha! Ez amúgy szerintem nem kuki, nem tudom. Aki nem azt keresi, nem, annak is szar, aki nem azt keresi, hát ez borgalmas, nincsen semmi íze. Én erre egyest adni. Nem érdekel számomra, ez fogyaszthatatlan. Én ezt nem bírnám megenni egy film alatt. Mondjuk ez azért nem tudjuk leosztályozni, mert ez hivatalosan nem kuki. Ennek legalább nem volt műanyag íze. Annak meg legalább volt valami íze. Azért, mert jó. De én most nem egészségeset akarok enni, hanem én egy jó kukit akartam enni. Fresche Frunde, Knusper, Stangen, akármi is legyen. Kettes. Most már ennyi? Ennyi volt? Megettük mindent. Nekem viszont van egy meglepetésem még akkor neked. Paf! Marcsisznek ott van rajta. Ó, végre! Ó, tudod, mint a öblítőbe szagoltam volna bele. Ez kokorino. Mi volt a Zizi? Vagy mi volt a Zizi? Igen, igen, igaz, Zizi. Ó, kemény, eltöri a tányér. Ott szimán jó. Mikor sok sós után, most tényleg jó, és édes. Ennek ilyen diszkó íza. A tánctéren keveredik az az izzadság, parfüm, meg minden. Annak van ilyen szaga, mint de ennek az íze. Piszváló van ilyen szag. Nagyon tesz, nagyon jó. Freszent a nyáron. Na de! Ha már meglepiknél tart, nekem is van egy meglepetésem. Tadám! Nem tudod a wasabit? Gyűlölöm a wasabit. Na akkor ezt pont ízleni fog. Nem tudom, hány magam a wasabit. Nem is, hogy ezt nem fog nekünk ízleni. Minden wasabi szarnak wasabi íze van. Az utó íze nem szar. Van benne egy muszták felhő. Amikor beveszed a szádba a golyót, wasabi gáz, érted, hogy ráhátsz, és akkor szabadul. Remeg a kezem, még besírtam. No de! Nekem még mindig van egy meglepetésem. Ez már nem kuki, ez konkrétan fasz. Szar. Gárdium leviosa. Donatello bot. Kylo Ren kard. Nekem mindig azt mondták, ne játsszak az étellel, de ez annyira jó. Így most így izélni vele, nem? Az meg így is maradt. Van vissza a wasabit? Sejtem, mi lesz be. Csak kettő kell. Nem akar álma maradni. Kész. Előfordul. Rosszabbra számítottam úgy. Győszinte legyek. Azért voltak szarok. Voltak. Ez kifejezetten jó volt. Igen. Reméljük valakinek másnak is hasznos volt. Ez a kis útmutató. Köszönjük szépen a figyelmet, találkozunk legközelebb. Sziasztok! Ez a kenyér.